Nagyon-nagyon-nagyon boldog ünneplést kívánok mindenkinek, és azt kívánom, hogy a szeretet, a béke és örömteli pillanatokkal teljes ünneplésben legyen részetek. Tudom, hogy ilyenkor mindenki megy látogatóba, mindenkivel találkozunk, és azt szeretném, hogy emlékezzetek, mielőtt bementek minden ajtón, hogy minden ember szeretetre, megértésre, meghallgatásra vágyik, és legyetek olyanok, hogy igazán ott legyetek a pillanatban. Öleljétek meg az embereket jobban ma, szeresgessétek meg a szüleiteket, testvéreiteket, rokonokat, barátokat, és mondjátok el nekik, hogy mit jelentenek számodra, hiszen ez a legnagyobb ajándék az életbe. Mert lehet, hogy mi sokszor elfelejtjük azt, hogy nem az ajándék, amit viszünk, a fizikális ajándék a legfontosabb az életbe. Mert sok ember ezt csak megszokásból csinálja, de azt, hogy ott leszel valakivel, megsimogatod, megöleled, megszeretgeted, és meghallgatod, szerintem ez a legnagyobb ajándék. És ne felejtsétek el, hogyha vannak olyan rokonok, akik, vagy barátok, vagy szülők, vagy testvérek, akikkel nehéz megértettetni magad, vagy bármilyen gondok vannak a családban, ma fókuszáljatok arra, hogy mindenkit úgy fogadjatok el, ahogy van, hiszen minden tett mellett, minden mondat mellett egy lélek áll, aki nem vágyik másra, csak azt, hogy valaki lássa őket, valaki meghallgassa őket, valaki szeresse őket. Ezt mindenkinek azt kívánom, hogy eszébe jusson az, amikor vissza akarsz mondani valakinek, az, amikor el akarsz kezdeni veszekedni, vagy nem érsz valakivel egyet, olyan könnyen összezokkanhat most ilyenkor az ember, főleg az, hogy nagyon-nagyon sokan vagytok egy helyen, mindig gondoljatok erre, hogy ma a szeretet a lényeg, az, hogy megértsük egymást, szeressük egymást, ott legyünk egymásnak, és a béke. És ha ez nagyon jól fog kijönni, akkor azt kívánom, hogy használjátok a következő 365 napban is, nem csak most. Nagyon-nagyon-nagyon szeretlek benneteket, nagyon sok szeretetet küldök, békét felétek, és ha van valaki, aki egyedül ünnepel, ne légy elkeseredve, én is nagyon sok karácsonyt töltöttem egyedül, ma gondolja arra, hogy szeretetet küldj azoknak, akiknek nagy szükségük van rád, imádkozz, vagy ha egyedül érzed magad, kopjuk be a szomszédba, és köszönj nekik boldog ünnepet, vagy ölelj meg valakit, küldj egy üzenetet valakinek, hiszen soha nem vagy egyedül. A Teremtő, aki megteremtett, mindig velünk van. És ne felejtsük el, hogy a szeretetet adni és kapni a legnagyobb ajándék, de a legnagyobb adni szerintem. Nagyon-nagyon békés, boldog ünneplést kívánok, én nagyon szeretlek benneteket, és minden jót kívánok. Békés, áldott ünnepet. Mua!